megint egy nagyon komoly féktáv, ugye Jean-Pierre Blaise erről is beszélt, hogy a rengeteg féktáv és rengeteg kigyorsítás jellemzi a szolderi pályát, és azért az nagyon sokat számít, hogy ilyenkor nem kell teljesen rövidre szabni a féktávot, és lehet spórolni azért egy picit gumikkal is, fékkel is. A kockázászló pedig, mondom, majd egy célegyenesnyi előnnyel inti le kis Norvit. Mindez 8. rajtpozíciót jelent a belgiumi 4. és egyben utolsó versenyre. Norbi mögött Antonio Abbasét és Johan Hahn jött be, úgyhogy a legnagyobb riválisok és Norbi közé nem fért be már senki. Adam Lackó lett a 4., a másik Csev Rösecki az 5. Ennél kényelmesebb győzelme talán nem is volt még Norbinak. A Duda köszöntés. És a csapat királynak járó fogadtatás. De nem volna rossz még azért elhozni egy dobogót majd, amihez a 8. helyről ugye kéne rendesen előzni. Jobbágy Ákos érkezik, mert ez most tényleg nagyon jól nézett ki. És lehet, hogy a többiek azt jósolták, hogy Norbi majd a nyomással a többet fog hibázni, és hogy neki még nincs EB címe, és emiatt talán többet kockáztat. Hát ez most kockázatmentes győzelem volt teljes mértékben. Commissie bij de FIA, de Internationale Autosport Federatie. Tweede positie voor Roxo Energy Truck Race Team. Bakó Csaba a csapat nevében vette át a serleget. Itt pedig már arra gondolnak talán, hogy miután megint folyik a pesgő, hogyan lehet összerakni egy még jobb második versenyt, ahol ezt a két pilótát, a két legnagyobb riválist mindenképpen jó volna még megelőzni. Nem bánnánk, hogyha majd Le Mans után az összetett EV dobogó is ugyanúgy néz neki. És a szokásos kis hajmosás. Azonnal jövünk az záró versennyel. Itt vagyunk megint a Track Race összefoglaló utolsó részével Belgiumból, Zolderből, ahol is kis Norbert a vasárnapi első versenyt nagyon simán nyerte meg, ami azt jelenti, hogy a 8. pozícióból megy majd a hétvége záró futamán. Előtte lesz Johan Hahn, előtte lesz Antonio Abbasete. Mindenek előtt pedig megláthatjuk, hogy akik igazán kamion megszállottak, azok milyen programokkal élhetik még ki magukat, hiszen ugye családias hangulatról beszélt szinte mindenki Belgium kapcsán, amihez nem csak a belga Gofri járul hozzá, hanem az is, hogy kamionok a legkülönbözőbb méretben a gyerekjátéktól az elektromosig felelhetők, és így aztán a versenyek előtt, között és után bőven lehet a gyerekeknek is programot találni. Az első rajt nem sikerül éppenséggel tökéletesre, hiszen többen a fűben végezték, vagy ha nem is végezték, de onnan kellett visszajönniük. Minden esetre érdemes figyelni, hogy kis Norbi alapvetően ezt nagyon jól el tudta hozni, és bejött Abbasete mellé, majd rövidesen ezt meg is mutatjuk, csak addig nézzük, tartsunk egy rövid népszámlálást, hogy kikkel utazunk, így itt a végén Mercedes és Renault. Na akkor most nézzük meg, hogy kis Norbi számára hogy sikerült a rajt. Ugye eleve már itt van Abbasete mellett, és külső íven próbálkozik, Johan Hahn mögött van ott, neki is megy egy picit Johan Hahnnak. Hahnnak kellett fékezni, hiszen ott többen leestek mellette a fűre, de így, hogy a pálya jobb oldalán volt egy kis kalamajka, így ugye Hahnnak kellett fékezni, Norbinak kellett fékezni, tehát azok jártak végül is jobban, akik a bal oldalon, tehát a belső íven közlekedtek, és
erre tökéletes példa sajnos Antonio Albacete, aki hát kb. 5 másodperccel előtte még Kis Norbi mellett, sőt talán picit mögötte volt, most pedig két kamion is van kettőjük között. Ez tehát igen pekhesen sikerült, és amikor ennyire szoros a verseny, akkor azért ez is számíthat, mert ez most ugye pont előny Albacetének, ahelyett, hogy Norbi egyel előtte lenne. Jó volna ezt valahogyan visszacsinálni. 11-essel ráadásul még ott van Anthony Janiek is, akit most első körben Johan Hahn próbál megelőzni, és aztán következhet majd reményeink szerint nagyon gyorsan Kis Norbi, reményeink szerint annyira gyorsan, hogy egy pillanat se legyen, amikor ott ragad majd kettejük között. Norbi figyelt rá, hogy ne legyen négy kerékkel a pályán kívül, és a sikánban előzte meg Janieket. Hát ez ránézésre nem volt bonyolult, de azért nem egy egyszerű manőver így elmenni Janieknek, aki én biztos vagyok benne, hogy nem magától engedte el Norbit. Minden esetre komolyan kellett gépészkednie. Adam Lackóék számára tökéletesen jött, és nagyon jó helyen volt ez a kis rajtbaleset, vagy a rajt utáni első kanyarban történt ütközés sorozat, mert mondom, aki itt belül próbált közlekedni, azelőtt akadálytalan volt a pálya, aki kívül, mint Norbiék, azok komolyan rá kellett, hogy lépjenek a fékre. Ő itten elszállt, ráadásul az első helyről egy felrobbant turbóval kiáll Markus Bösiger, és átveszi tőle a vezetőhelyet Adam Lackó a Freightlinerrel. A nagy hármas szépen összetalálkozott a pályán. Na most kiderül, hogy Norbi mi az, amit hajlandó bevállalni. A pályán talált már, hát az iménti sikános előzéssel együtt három olyan helyet is, legalábbis csak amit mi láttunk, ahol lehet előzni. Nyilván a célegyenes vége mindig ilyen pozíciónak számít. Na, összeakadnak, tegyék már meg azt a szívességet, hogy lelökik egymást. Sajnos ehhez picit túl szűk a pálya, hogy Norbi egy ilyen hibát, egy ilyen összekapaszkodást ki tudjon használni. Ábeszélte Hahn és Norbi a sorrend, előbb pedig ott van Adam Lackó, akinek alig, hanem jól jön, hogy a nagy trió most egymásra figyel, mert imán tizedeket veszítenek minden ilyen pillanatban. Lássuk a célegyenest, van-e bárkinél sebességbeli különbség, el tudnak-e jobban jönni, nem változott egy cseppnyit sem a helyzetük, ha csak itt nem, most megpróbál Hahn belülre beszúrni, minden ilyen kakaskodás akár jót is tehetne Norbinak, de egyelőre itt most nem következett ebből defekt, mint ahogy egyébként nyugodtan következhetett volna, ahogyan a jobb első és a bal hátsó összeért. Nagyon szorosan ott van Norbi Hahn mögött. Hahnnak van egyébként alig, hanem a legnehezebb dolga, hiszen szeretne előzni, és közben arra is figyelnie kell, hogy őt ne előzzék meg. De a német jól tartja magát. Elő pedig nem is látszik már Adam Lackó, annyira el tud nyúlni, ott fordítja be a Freightlinert ebbe a balosba. Túl vannak a sikánon. Egy rövid emelkedő és egy rövid lejtő után már a lejtővel együtt mennek ebbe a tempós balosba, amit ugye többször láttunk már, hogy megfelelő hely lehet az előzés, ez főleg akkor, hogyha a sikán jól jön ki. Nehéz megállapítani, hogy Norbi mennyivel lenne gyorsabb, hogy mennyire tartja őt föl Johan Hahn. Nyilván arra is figyel Norbi, hogy ne feltétlenül érjenek össze féktávon, mert abból is többféleképpen ki lehet jönni. Így, hogy az első versenyt megnyerte, így, hogyha most két pontot kap Albacetétől és egyet Hahntól, az még a tűrhető kategóriája, hiszen ő is pontosan tudja, hogy a hátralévő 8 verseny, vagyis két verseny hétvége olyan helyszíneken zajlik, ahol az előző évben legalábbis egyértelműen ő volt a leggyorsabb. E pillanatban az a kérdés, hogy lesz-e négy futamból négy dobogója Kis Norbinak, hiszen az első napon kétszer volt második, itt vasárnapban egy első helye, most éppenséggel negyedik.
Ádám Lackót végül is nem sikerült utolérni, úgyhogy a cseh pilóta szerez egy első helyet, és itt sem változott a sorrend. Álvaszéte a második, Joen Hahn a harmadik, Kis Norbi a negyedik. Mindenki kapja az éppen megérdemelt típusú gratulációt. Ez az utolsó verseny tabellája, ami érdekesebb lesz majd mindjárt a számunkra, az az összetett állás, ahol is Kis Norbi ismét följött a második helyre, de először még Ádám Lackót halljuk. Szerencsém is volt, hiszen Markus Bösiger előttem haladt, amikor a turbója felrobbant, és a rajtnál is úgy érzem, hogy szerencsésen helyezkedtem, úgyhogy ezt azért hozzá kell tenni a sikeremhez, a szerencsefaktort. Amellett, hogy amikor előre kerültem, akkor nagyon örültem neki, hogy Antonio Álvaszéte nem tudott közelebb kerülni hozzám. A második versenyeken általában megvan a kellő tempó. Hát esős körülmények között indult a mai nap, úgyhogy elég sokat kell dolgozni a srácoknak az autóra, amit köszönök nekik ezúton is, mert váltani kellett a reggel az időmérőhöz esős beállításra, aztán utána vissza szárazra, úgyhogy sietni kellett. De viszont jó volt nagyon az autó, oké, igaz, az időmérő még csak a második helyet tudtam megszerezni. De ilyen nagyon fura volt az időmérőn a pálya, ilyen annyira már nem volt vizes, de mégis ilyen nagyon-nagyon csúszott, úgyhogy ilyen nagyon fura körülmények voltak. Nem, nagyon poros a pálya, és szerintem abból ilyen nagyon csúszott, mint a jég olyan volt. Talán még reggel a warm-upon nagyobb víz volt, de mégis valahogy jobb volt a pálya, mint utána az időmérőn, szóval ilyen nagyon furcsa volt. Úgyhogy nehéz volt az időmérő, de a második hely jó volt, amikor az Antoniótól. Azért így féltem, vagy nem tudom, hogy első lett. Annak nem örültünk. De aztán az első versenyre felszáradt a pálya megint, és utána visszaálltunk mi teljesen száraz beállításokra. És hát így az első verseny jól sikerült, annak nagyon örülök, jól sikerült a rajt. És akkor az első kanyarban tudtam maradni az Antonionak külső évem. Épp centire annyi helyet hagyottam, amennyire szükségem volt ahhoz, hogy ott tudjak maradni, és akkor a kettes kanyarba be tudjak mellé menni, és meg tudjam előzni, úgyhogy az jó volt, annak nagyon ültem, az jól sikerült. Utána pedig hál' Isten sokkal gyorsabb voltam így a száraz körülmények között náluk, és nagyon le tudtam őket hagyni, úgyhogy az első verseny második felét már így spórolgattam meg minden. Úgyhogy az nagyon, nagyon fontos első győzelem volt, első futamos győzelem volt a bajnokság szempontjából, hiszen egy jó sok pontot vissza tudtunk hozni. Aztán a második versenyen meg volt itt rajtnál egy baleset, ami ugye megakasztott a Johant is, meg engem is, ezzel az Antonio meg tudott előzni, vagy meg tudta előzni a Johant, én meg nem tudtam megelőzni őt, mert már előtt úgy majdnem meg volt. Amitől így nagyon széttört az autó eleje. Nagyon megakadtak előttem az emberek, és nem tudtam fékezni időbe, úgyhogy utána meg egyet-kettőt még előztem, talán az Antonio Zsianiéket sikerült megelőznem a Villeneuve sikámban. És aztán utána a Markus Bösiger füstölt előttünk, olyan nagy füstöl, mint ami nekem volt 2012-ben talán itt ezen a pályán. Úgyhogy negyedik helyre feljöttünk, sajnos a Johannel és az Antonióval nem nagyon tudtam mit kezdeni. Egy olyan momentum volt, amikor a Johann majdnem kilökte az Antoniót, de nem. Úgyhogy nem tudtam velük mit kezdeni. De bejöttem mögöttük, így is összességében azért a mai napon nagyon sokat hoztam rajtuk, de az egész hétvégén hoztam rajtuk nagyon sokat, úgyhogy a bajnokság szempontjából jól sikerült a hétvége, közeledtünk sokat, csökkent a hátrány, sőt azt a második helyet ezt vissza is vettük, most a Johann egy ponttal van mögöttem, az Antonio 6-tal van előttem, ugye a 15 helyett, úgyhogy végül is jól alakult a tegnapi büntetés, meg minden ellenére lehetett volna jobb a hétvége, hogyha mind a két első futamot meg tudjuk nyerni, de így is jó volt, és jobb pozícióba kerültünk, ugye Haramára és Lemára, ami két ilyen nagyon kedvenc pálya nekem, ahol szerintem remélem, hogy nem hibázunk, hibázok az időmérőkön, meg ilyenek nem veszik el a pole pozíciónkat, ha meg tudjuk szerezni őket, és tudunk tovább menetelni a bajnoki címért, úgyhogy nagyon örök, nagyon jó hétvége volt. Köszönöm.
Hát ezt Major Benedek kevésbé mondhatja el magáról, de reméljük, hogy összerakják neki a technikát Spanyolországra. 303, 297 és 296, tehát 6 pont a hátránya Norbinak, és egyel Johan már meg is tudta előzni. A folytatás pedig sűrű programot ígér, hiszen október elején következik majd Spanyolország és Harama, és kivételesen csak egy héttel később, tehát mindenféle hazajövetel nélkül Le Mans, ami azt jelenti, hogy az Európa-bajnokság október közepére véget ér. Mi október 16-án várjuk Önöket legközelebb majd a haramai verseny összefoglalójával. Most köszönjük a figyelmüket, viszontlátásra!